Kállai Kristóf úr, kedves vendégeink, hölgyeim és uraim! Otto von Bismarcknak, Németország vaskancelláriának tulajdonítják a kijelentést, mely szerint a politika a lehetőségek művészete. Ennek a szellemes megfogalmazásnak alapján próbálom sorra venni, hogy Nagykállói Kállai Miklós miniszterelnök úrnak milyen lehetőségeket mért ki a sors, hogy művészetté alkossa azt a 2 évet, amely Magyarország újkori történetének talán legkritikusabb 2 éve volt. A történelemkönyvek az 1942-44 közötti időszakot Kállai kettősnek, magát a miniszterelnök urat hintapolitikusnak is szokták említeni, ami nem csak egy igaz magyar ember emlékét sérti, de méltatlan egy olyan történelmi korhoz is, amelyről főhajtással, néma csendben illene emlékeznünk. Hölgyeim és uraim! Az ország 1939-re, a II. Világháború kitörésének idejére még messze nem heverte ki a gyalázatos trianoni országcsonkítás sokját, politikai vezetésének igazságos, jogos törekvése volt a diktátum felülvizsgálata, korrekciója. A hitleri harmadik birodalom gyors, radikális revíziót ígért, de hamarosan kiderült, hogy milyen áron. Ebben a helyzetben Horthy Miklós kormányzó olyan embert bízott meg kormányalakítással, aki szellemileg, erkölcsi felfogásában közel állt hozzá, és elkötelezett magyar volt. Hogy ez mennyire így van, bizonyítja Goebbelsnek, a harmadik birodalom propaganda miniszterének gyalászkodó kirohanásai Kállai Miklós miniszterelnöke. Hölgyeim és uraim, amikor megalakult a kállai kormány, a miniszterelnök tudta, hogy Magyarország nincs abban a helyzetben, hogy hadviselő félként belépjen a háborúba. A néhai Magyarország területén létrejött új államok mind Magyarországgal szemben akarták meghatározni magukat, kül- és belpolitikájuk fő elemeit áthatotta az agresszív magyar ellenesség. Kállai Miklós tisztában volt azzal, hogy Magyarország gazdasága gyenge, fegyveres ereje jelképes, a társadalma nem egységes és nem háborúpárti, adós a polgárosodással, az ipari forradalommal, általában a feudális társadalmi konvenciók átalakításával. Vezető rétege egy kontinentális ország elitje, amely túl sokáig él monarchikus berendezkedésben ahhoz, hogy szert tegyen olyan tulajdonságokra, képességekre, mint a miniszterelnök számára példaként Anglia vezető politikusi gárdája. Ilyen körülmények között jelentős társadalmi támogatás nélkül csak az lehetett a célja, hogy amíg csak lehet, és amilyen mértékig csak lehet, az ország kívülálló maradjon egy olyan háborúban, amely éppen 1942-ben drámai fordulatot hozott Németország számára. A kormányfői székben elődjeként működő Bárdossy László és utódaként szereplő Sztójai Döme politikájával szemben az önálló magyar államiság híveként élt és dolgozott,
és méltán érdemli meg, hogy ma itt, Józsefvárosban, ahol élt, az emléktábláját megkoszorúzhatjuk. Hölgyeim és uraim, az a tény, hogy miniszterelnöksége 2 éve alatt semmiféle diszkriminatív intézkedést nem volt hajlandó megtenni egyetlen magyarországi népcsoporttal szemben sem, mély emberségét és tisztességét bizonyítja, méltó arra, hogy emlékét megőrizzük.